Na hát sziasztok, szépségek! Érkezett egy olyan kérés, hogy csináljak egy room tour videót, szóval most elhatároztam magam, és olyan rendet vágtam, hogy szerintem még az életben nem volt ilyen rend a szobámba. És hát igazából ez mind azért, hogy meg tudjam nektek mutatni a szobámat. Azért azt el kell mondanom, hogy nem feltétlenül néz ki mindig így a szobám, tehát szeretek szétdobálni dolgokat, most tényleg olyan rendben, hogy le a kalappal, szóval fogadjátok szeretettel ezt a kis videót, és nézzünk is körbe. Na, hát akkor ahogy belépünk az ajtón, ott van az én kis asztalkám, amin igazából olyan dolgokat tartok, amik a mindennapjaimhoz szükségesek, illetve pár fotót és természetesen angyalkákat. Vettem ezt a kis levéltartót, és ebbe raktam bele a kulcsomat, pénztárcámat, naptáramat, kis jegyzetfüzeteket, tollat, szemüveget, mert ezekre úgymond minden nap szükségem van, és jó, hogyha kéznél van. Elengedhetetlen számomra a fehér rózsa, igaz, hogy ez művirág, de szerintem nagyon szép. És az asztalka alsó részében pedig azokat a könyveket, vagy azt a könyvet szoktam tartani, amit éppen olvasok, hát most az, amit láthattok. Ha tovább megyünk, akkor ugye az asztalka mellett ott van a nagy ágyam is, amit nagyon imádok, és a falon pár pillangó. Igazából, ha a szobámat le lehetne írni, akkor pillangókból, masnikból, angyalkákból, rózsákból és kis dobozokból áll. A következő ilyen kis részleg, az ez a magas polc, és itt igazából mindenfélét tárolok legalul, az újságokat, utána pár doboz van, amiben a kis holmiaim vannak, itt találhatók az ékszereim is, hát mint láthatjátok, van bőven mindenfajta, de ebből hozzá kell tennem, hogy nagyon-nagyon keveset használok. Most kezdtem el újból rákattanni a hosszú fülbevalókra, de valahogy most inkább a kicsi-pici fülbevalókat részesítem előnyben, nem tudom ez miért van, most ez egy ilyen korszakom. És itt a legfelső polcon pedig ilyen kis parfümös üvegcsék vannak, nagyon szeretem őket, illetve az alakjukat, és hát szerintem minden lánynak van egy ilyen doboza, amiben úgymond az emlékeit tárolja, hát igen, nekem is van egy ilyen cuki dobozom. Talán az egyik legkedvesebb hely a szobámba az ez a kis sarok, ami itt a radiátor mellett van. Szerintem a párnák, a képek, a pokroc mind-mind melegséget áraszt, és nagyon megadja úgymond a szoba hangulatát is. Azért az az igazság, hogy nem sokat szoktam itt ülni, hiszen ez nem olyan szekrény, ami nagyon kényelmes lenne, de néha ide csüccsenek. És hát itt van az a hely, ahol minden nap elkészítem a sminkemet, illetve ahol felszoktam venni a sminkes videóimat is. Igazából itt mindenfélét megtaláltok, pici dobozokba, pici kis tartókba, tárolókba szoktam tenni a sminkeket, és igyekszem arra törekedni, hogy mindennek meglegyen a helye. Azért is jó így külön tárolni őket, mert úgymond egy rendszert képeznek, és könnyen meg lehet találni, hogy mi hol van, illetve a tükörre még felragasztottam pár képet, ami szerintem még személyesebbé teszi ezt a kis helyet. Közvetlenül az ablakon mellett van egy nagy komód, amiben aztán tényleg minden van, tehát a táskáim és minden olyan kacat úgymond, amit nem használok minden nap. De viszont arra nagyon ügyelek, hogy a komód tetején mindig rend legyen, és hogy megint csak valamilyen harmóniát áraszton ez a kis hely.
Hát most tettem pár rózsát ide, ez ugye az a kedvenc virágom, a fehér rózsa, ezt talán nem tudhattátok rólam, és itt egy kis tipp, hogy hogyan tudjátok tárolni a könyveiteket. Például én egy masnival szoktam összefogni, illetve szalaggal szoktam összefogni a könyveket, és már is úgymond egy ilyen rendezettebb kinézetet ad neki, illetve egy kis melegséget sugároz szerintem. Illetve van még itt egy ilyen csiptetős tároló is, amire fel lehet rakni a képeket és minden mást, amit szeretnénk. Hát én ugye képeket raktam ki, illetve leveleket, amiket korábban kaptam barátnőktől, és ez annyira jó, mert ezen a kis helyen annyi szeretet gyűlik össze, hogy mindig, hogyha oda nézek, mosolyra fakadok, hiszen mindig rájövök, hogy úristen, mennyi jó és kedves ember vesz engem körül, hogy az valami hihetetlen jó érzés. Szóval ajánlom, hogy ti is csináljatok valami ilyesmit, mert egyből, hogyha oda néztek, tuti, hogy feldobja majd a napotokat. És hát itt van a ruhás szekrényem, hát erről nagyon sok mindent nem tudok mondani, ruhák vannak benne, nem a legnagyobb rendezésben, de hát igyekeztem azt a részét megmutatni, ami rendezettebb. Esetleg, hogyha szeretnétek, akkor gyertek át, nézzelődjetek rucikat, mert nagyon-nagyon sok megunt ruhám van, és szívesen túladnék rajta. Szóval, hogyha úgy van, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet, és gyertek át nyugodtan egy gardrób turira. Körbe is értünk, itt az ajtó mellett közvetlenül olyan dobozok vannak, amiben szintén régi ruhák vannak, amiket nem hordok, illetve olyan ruhák, amiket nem hordok. Egy cipős láda, amiben a magas sarkú cipőim vannak, illetve a komód, amin szintén ilyen kis csiptetős képkeret van, és hát tele vagyok képpel szokásosan, angyalkákkal, és hát természetesen a rózsa sem maradhat ki. Na, hát remélem, hogy tetszett nektek ez a kis túra a szobámba. Nagyon igyekeztem olyan dolgokat megmutatni, ami esetleg inspirálhat titeket, legyen szó akár a könyv tárolásáról, vagy éppen a képek elhelyezéséről. Én a szobámban mindig igyekszek olyan dolgokat csinálni, amik ugye az én kezemhez köthetőek, és az én személyiségemet tükrözik. Ezért igyekszem inkább DIY-os dolgokkal megfűszerezni a kis szobámnak a hangulatát. Hogyha ti is készítetek ilyesmiket, illetve ti is saját kezűleg szoktátok feldobni a szobátokat, akkor írjátok le, hogy hogyan, kommentbe, vagy pedig küldjetek képet a Facebookos oldalamra, amit egyébként a leírásban megtaláltok, hogy hol van, és ha valamelyik nagyon-nagyon-nagyon megtetszik, akár még posztolom is az oldalamra, és tudtok inspirálódni ugyanúgy egymás munkáiból is, mert szerintem az a legszebb, meg az a legjobb, amit úgymond ti csináltok, és attól lesz a saját szobátok a sajátotok szerintem, hogy teljes mértékben a ti személyiségeteket tükrözi. Szóval várok minden fotót, remélem, hogy tetszett ez a kis videó. Nagyon köszönöm, hogy itt vagytok, köszönöm a támogatásotokat, és tartsatok továbbra is velem, a következő videóban találkozunk. Sziasztok! Ti személyesség. Oké.